Weinrauch Katalin, itthon a hegyek. Beregvidék hegye, dombja, szülőföldemre hajolva, mint fáradt, vén emberek, hátukon púpot cipelnek. Domb hátán lénia húzta, nyílegyenes tőkék sora, szőlőfürtöket dajkálva ballagnak le a Rónára. Itthon a hegyek szelidek, nem ostromolják az eget, ködsüveget sem viselnek, s teret adva képzeletnek, beregszászt körbeölelik, vigyázgatják emlékeit. Itt a nagy hegy se nőtt nagyra, nem fárad el a szem rajta. A Kárpátok orma, bérce, szép szemhatár csipkés széle. Ott fenn, a hegyen, van egy út, ami mélybe, barlangba fut. Azon át az üldözöttek Munkács várába mehettek. Alagút volt a krétajuk. Igaz volna? Kik a tanúk? Csak legenda. Nincs alapja. Bár egykor Rákóczi anyja, hőslelkű Zrínyi Ilona katonáknak étket, lőszert, mondják, ezúton át szerzett. Itt nem gőgösek a hegyek, nem állják útját a szélnek. Gerincüket meghajlítják, s a szeleket győzni hagyják. Ha meglátnak, köszöntenek, már távolról integetnek. Üzenik túl a határon, gyere haza, itt vagy otthon!